Sziasztok! Ez a Vétó, a Partizán elemző műsora. A mai napon úgy terveztük, hogy egészen mélyen és átfogóan fogunk beszélgetni a Fidesz kampánygépezetéről, Rogán Antalról, és arról, hogyan jutottunk el a totális politika világába. Az élet azonban ezt felülírta, és kénytelenek vagyunk az elmúlt 12 év egyik legsúlyosabb belpolitikai botrányával, a Novák Katalin és Varga Judit lemondásával végződött pedofil botránnyal kapcsolatban beszélgetni konkrétan arról, hogy mi történt az elmúlt két hétben. Miután ebben befejeztük, megpróbálok mélyebben azért belevásni abban, hogy hogyan működik a Fidesz kampánygépezete, mi a szerepe Rogán Antalnak. A mai vendégem, aki egyébként is a vendégem lett volna, Rényi Dániel, a 444 újságírója, számtalan cikk és könyv írója. Ő az, aki feltárta még narancsos korában a Finkensteini módszert, és több leleplező cikket írt arról, hogy hogyan működik a Fidesz kampánygépezete. Köszönöm, Dani, hogy itt vagy velünk. Kezdünk. Hello, szia Bálint, köszönöm a meghívást. Szia Dani. Hát kevés ilyen dolog történt mostanában, sőt, amennyire biztosak emlékezni, ugye volt egy botrány 12 évvel ezelőtt, amikor is Schmidt Pált az akkor a HVG cikke nyomán lemondásra kényszerített államfő ügye, illetve hát a Borkai ügye tudom ide fel talán mondani. Ekkor voltál két olyan szimbolikus esemény, amiben ennyire meg tudott rengeni a Fidesznek a gépezete. A szájérügyről beszéljünk, mert az egy kicsit más talán, mint a másik kettő. Hogy lett az elmúlt két hétben? Mi történt? Hogyan tudod ezt a Fidesznek a szempontjából elemezni? Hogyan? Tehát mi a helyzet most? Hát nagyon megrázó történet valóban. Ha ezt kifejezetten a kormány oldal szemszögéből nézzük, akkor a reakciók alapján, vagy az azóta megvalósult kommunikáció alapján ezt lehet rekonstruálni, vagy az elég hülyen tükrözi a dolognak a súlyosságát, vagy mélységét az, ahogyan reagált erre a Fidesz és a kampánygépezet. Hát ugye, ha csak a politikai következményeket nézzük, ugye onnantól kezdve, hogy Orbán Viktor múlt csütörtökön bejelentette, hogy alkotmánymódosítást kezdeményez a kegyelmi ügy nyomán. Két napon belül Novák Katalin benyújtotta a lemondását. Tökéletesen egyidőileg időzítve Varga Judit visszavonulásával, láthatóan egy nagyon alaposan megkoordinált és átgondolt politikai akció volt ez, amit nagyon gyorsan vezényelt le a Fidesz. Megmutatta azt is, hogy mennyire fegyelmezetten tudja működtetni Orbán ezt a gépezetet, úgyhogy mennyire kevés mozgástere van ezeknek a politikusoknak akkor, hogyha egy magasabb szintről döntés születik. És hát főleg a kommunikáció az, ami nagyon árulkodó. Ugye egyrészt az, hogy Orbán Viktor azóta sem szólalt meg az ügyben, illetve az olyan nagyon intenzív közösségi médiás kommunikáció ez lényegében leállt. Ugye néhány MTI közleményt kiadott egy-egy cikkre reagálva, egy-egy eseményre reagálva, de nem kommunikál nyilvánosan. És nagyon érdekes volt egyébként megfigyelni, hogy a lemondások után a kormánytagok sem kommunikáltak sem, de még együttérzőleg sem, tehát még csak az a fajta méltatás sem volt meg a politikus társak részéről, hogy megköszönjék akár a munkáját Novák Katalinnak, vagy Varga Juditnak, vagy szolidaritásukat kifejezzék valahogyan. És ez érdekes volt megfigyelni ezt a kettősséget, mert miközben a politikusok nem kommunikáltak, az úgynevezett ezek a médiában működő, hát influencerek nem nevezik őket, de ugye ezek a megafonos robotok, meg hozzájuk hasonló ilyen beszélő fejek, azért ők megszólaltak, és bár ott is voltak szolidaritásra utaló, vagy szolidaritás kifejező megjegyzések, ott is elsősorban inkább ez a baloldalazás ment. Amiből az látszik, hogy azért ez egy olyan ügy, annyira érzékeny témát érint, és annyira szíven találta a Fidesznek a politikai krédóját, ha így lehet ezt így fogalmazni, vagy a kommunikációját mindenképpen, hogy látszik egyfajta tudatos távoltartása a dolognak, nem véletlenül, hogy ilyen gyorsan megszülettek ezek a lemondások.
megpróbálják izolálni ezt a problémát, megpróbálják karanténban tartani, hogyha lehet ezt így fogalmazni. Tehát a gépezet fegyelmezetten működik, de hát ez egy súlyos válság, amit azért nem lesz olyan könnyű kezelni, mert nehéz megmondani, meddig fog elgyűrűzni. Hogy kell ezt elképzelni, hogy van egy ilyen asztal, ahol ülnek emberek, és akkor nagyon mélyen néznek egymás szemébe, és elővesznek ilyenkor valami titkos haditervet, hogy mit kell ilyenkor csinálni, tehát hogyan kell ezt elképzelni a gyakorlatban, hogyan működik a gépezet, vagy hogyan működik Rogán Antalnak a legszűkebb stábja ilyenkor? Hát ezt nem tudjuk. Tehát azért nem akarok úgy tenni, mint hogyha erről nagyon pontos tudásom lenne, vagy bárkinek az lenne, nem véletlen, azért is működik ilyen jól, mert nagyon szorosan zár. Tehát minden információ, ami kiszivárog, az nagyon, már az is gyakran nagyon meg van szűrve, nagyon nehéz azért ehhez közel férni. Itt azért itt érdemes azért a nyilvános gesztusokra is figyelni. Ugye az Orbáni bejelentkezést, ami csütörtökön történt, ez a 35 másodperces videó, amit ő feltöltött az oldalára, és ahol ő ugye a Karmelita teraszán arról beszélt, hogy nincs kegyelem a pedofiloknak, és mennyire, ő belőle milyen indulatokat vált ki, ha ilyesmivel találkozik. Az egy annyira egyértelmű üzenet volt a köztársasági elnök felé, hogy akkor már éreztük, hogy azért ennek gyors vége lehet. Mert egyszerűen ugye se a nevét nem ejtette ki, se a hivatalára nem utalt, csak azt mondta, hogy a jogkört azonnal felül kell vizsgálni. Tehát nyilvánvalóan a tettő történt egy komoly hiba, ennek kell, hogy legyen felelőse. De ezt úgy tette meg, hogy közben nem mondta ki, és hát ugye nem is... Tehát nem vette védelmébe, hiszen a nevét sem mondta ki, a védelmébe se vette. Elég egyértelmű üzenet volt ez, azt akkor már lehetett érezni. És azon is látszik ez a fajta távolítás. Tehát szerintem ez volt itt most a fő szempont. Az, hogy a problémát gyorsan felismerték, hogy ez nagyon súlyos, nagyon sok szempontból kockázatos egyébként. Gyorsan felismerték? Szóval, hogy a péntektől csütörtökig azért eltelt 6 nap, szerintem ez gyorsnak számít itt? Vagy tehát mi ennek a módja szerinted, vagy hogyan képzeled el, hogy mit történik? Én azt mondom, hogy most már, hát gyorsan, mi a szerkesztőségben se tudtuk elég pontosan megítélni, hogy valójában vajon mennyire. Tehát most már persze mindenki nagyon okos, mi is okosak vagyunk, és miközben tudtuk, hogy láttuk, érzékeltük, hogy ez egy olyan pillanatban, olyan emberekkel, és olyan helyszínen, és olyan körülmények között történik ez az ügy, ami és ugye nincs rá magyarázat. Tehát ugye máig ettől is ennyire érzékeny ez, hogy igazából még mindig nem tudjuk, hogy mi történt, és ez nem csak ránk, most az, hogy minket persze újságírókat ez foglalkoz, az egy dolog, de hogy azért itt a fő kérdés mégiscsak az, hogy a kormánypárti tábor hogyan dolgozza ezt föl, hogy ők kapnak erre valami észszerű magyarázatot, vagy ők fel tudják ezt dolgozni valamilyen módon. És bocsánat, nem kaptak magyarázatot, ugye? Tehát az történt, hogy általában mindig a Fidesz ilyenkor ilyen gondolatmankókkal operál, megmondja pontosan, hogy mit kell gondolni a szavazóknak, de itt nem ez történt, hanem ugye kijött a cikk nálatok pénteken kora délután, ha jól emlékszem, és onnantól kezdve csütörtökig igazából a Fidesz? Hát ugye, ahogy az előbb utaltam rá, hát senki más sem kommunikál. Tehát ugye a kormány egyáltalán nem kommunikál erről az ügyről, egyelőre az izolálása történik. Azt tudjuk, hogy szombaton évértékelő lesz. Elég evidensnek látszik, hogy ott majd megtörténik ennek az ügynek valamiféle iránymutatása, értelmezése. Nyilván ennek a kidolgozása zajlik most, hogy ezt feltételezhetjük. De visszatérve arra, amit kérdeztél, szerintem nem késett el, tehát még amennyire lehetett az Orbán jól, vagy pont hát, időben reagált el az ügyre, és hát utána, ahogy felpörögtek az események, azért az azt mutatta, hogy talán egyébként lehet, hogy az évértékkel is összefügg, de az biztos, hogy nekik ezt gyorsan izolálni kellett, és karanténbe kellett zárni, és ezt végül is politikai oldalon megtették. Ezzel nyilvánvalóan nem oldották meg a történetet, ez egy nagyon megrázó és súlyos ügy, de az első lépések azokat megtették. Ugye arról lehet hallani, és te is írtál sokszor erről, hogy ilyenkor megállás nélkül különböző cégekkel, Századvéggel, a Code Kft-vel, Nézőponttal elkezdik szondázni a közvéleményt, hogy akkor a közvélemény mit gondol. Nem az lehetett, hogy itt várták, hogy megjöjjenek
az első vagy másodlagos eredmények, és azért telt el ez a pár nap. Szóval hogy kell elképzelni, hogyha bele akarnánk helyezkedni az ő helyzetükbe, akkor ez valamilyen titkos szobában ülnek a karmelitába, és ott pár emberrel lényegében vannak ilyen tervek, amiket ilyenkor végigmennek. Igen. Ugye a Schmidt-Pál ugye azért volt más, és ezért utaltam, egyrészt teljesen más világban éltünk, 12 évvel ezelőtt volt, még volt sokkal nagyobb szabad nyilvánosság, talán még az ellenzék is talán nagyobb volt, meg ugye ez egy olyan ügy volt, ami nem ennyire a mélyen a Fidesznek, ami mondtad, a krédójába hatoló, hanem inkább egy hazugságon kapták ugye a köztársasági elnököt. De mondjuk a Szájer ügynél ott is azért ott már sokkal gyorsabban tudták ezt az egészet, ahogy mondtad, így lezárni, vagy így kordánban tartani. Hogy ilyenkor az történik, hogy Rogán Antal kiadja, akkor gyerünk, mérjétek meg, hogy akkor hogyan gondolkodnak az emberek, és annak alapján hozzák meg a döntéseket ilyenkor. Szóval hogy kell ezt tényleg a gyakorlatban elképzelni? Te hogy képzeled el a gyakorlatban? Alapvetően ugye a működésnek ez része, a mindennapi működésnek, és nem csak a válság kommunikációnak része ez a kormánypártoknál. Tehát az, hogy folyamatosan mérik a társadalmi attitűdöket, a vélemények változását, azt, hogy mire rezonálnak a választópolgárok, mi az, ami foglalkoztatja őket, melyik ügy az, amelyik a legkönnyebben eljut hozzájuk. Ezt ők folyamatosan mérik. És nyilván ebben az esetben is azonnal elkezdték mérni. Ez ugye meg is jelent, azt mondja, hogy a Nézőpont Intézet a döntés, a lemondás után rögtön ki is hozott egy ilyen... Hogy milyen jól tette. Igen, hogy egyetértettek vele a választópolgárok. Ezt én csak megérzésre tudok hagyatkozni, mert nincsen erről konkrét információm, de én azt gondolom, hogy ebben az esetben nem ez történhetett. Itt én azt érzem a mozgásokból és a miniszterelnöknek a bejelentéséből, hogy ez egy ilyen ösztönös dolog volt. Tehát itt annyira sok kockázati forrás sorakozik egymás mellett, ami az ő személyes hatalmát is érintheti, hogy neki ezt szerintem nagyon gyorsan, rövidre kellett zárnia, felelősséget kellett találnia, hogy ez ne eszkalálódjon, és ne legyenek, mert ne sokasodjanak a kérdések. Mondják emberek, hogy ők hibáztak, tehát ne legyen a dolog, ne gyűrűzzön tovább, kellett jobban annál, mint amennyire szükségszerű. Uh-huh. És szerintem ilyenkor mi történik, hogy ugye most azt látjuk, hogy az az új irány, ugye volt az első irány, hogy nem lehet kommentálni, mit mond a Novák Katalin, mert ő a köztársasági elnök, amit ő mond, az szent, és amúgy kegyelmi ügyek. Ugye ezt mondta Gulyás Gergely is, és ezt mondta, hogy a Kocsis Máté, és az első pár napban, ugye kb. Ennyit reagált rá. A mostani akció inkább arról szól, hogy azt találták meg, és hogy mondtad, ez teljesen így van, nem a politikus, hanem ez a kiszervezett, a Tesla vagy szerint robotokként, vagy droidokként működő megafon, hogy a jobb oldalon van a hibáknak konzekvenciája, a baloldaliaknak nem. Szóval most ugye ez a narratíva indult be, igen. És gondolom akkor a mély rétegben pedig ugye elkezdődik az, hogy valami fajta terelése, hogy akkor legyen valami máshol legyen szó. Ugye ez a klasszikus módja a Fidesz kommunikációnak, nem, hogy akkor egyrészt magyarázzuk meg a mélyiknek, hogy mi történt, zárjuk el, és kezdjünk valamit bedobni, hogy akkor lehessen valami máshol beszélni. Így van. Ez biztos, hogy zajlik ez a munka, tehát keresnek témákat, ügyeket, csinálnak ügyeket, kutatnak történeteket, amikkel tudják csillapítani ennek az ügynek a súlyát. Hát láttuk, hogy azért az első napokban ez nem ment olyan könnyen. Most ugye találták ezt az Arató Andrásnak ezt a nyilatkozatát, vagy cikkét, ami hát valóban nem volt ízléses. És hát nyilván azért nagyobb történetek lesznek valószínűleg, én úgy azt valószínűsítem, de ez két külön dolog szerintem. Tehát az egyik az, hogy a nyilvánosságban kellene találni egy új ügyeket, a másik pedig, hogy valahogyan azért ezt a történetet meg kell keretezni mégiscsak. Nem szeretem ezt az elemzői kifejezést, de itt azért tényleg arról van szó, hogy nekik ki kell találni azt, hogy itt egyéni felelősségek, hibák történtek, és nagyon nem könnyű ez egyébként ebben az esetben, pont az ügynek a lényege miatt. Tehát az, hogy ez egy olyan kérdés, nem csak arról van szó, hogy ez egy olyan téma, amit a kormánypártok az ászlajukra tűztek, hanem ez tényleg egy közmegvetés tárgya a gyermekekkel szembeni bűncselekmények, és nagyon nehéz egy ilyen ügyben bármit magyarázni. Tehát ugye nem tudsz jól kijönni abból, hogyha egy ilyen történetet megpróbálsz értelmezni, megpróbálsz megmagyarázni, mert igazából azzal is
csak összekened magad még jobban. Szóval ez egy nagyon érzékeny helyzet szerintem, és nem vagyok meglepve, hogy kicsit lebénult a rendszer, de hát iszonyatos tapasztalata és erőforrásai vannak, úgyhogy valahogy meg fogják holni. Erről még fogunk beszélni a tapasztalatról, csak még egy utolsó két kérdés. Az egyik az, hogy szerinted nem történik-e az, hogy egyébként teljesen a Fidesztől függetlenül, vagy a Fidesz akaratától függetlenül az érzet kezd kialakulni a magyar társadalomban, és akár nem feltétlenül pártpolitikai törésben, hogy ezzel a két hölgyel vitette el valaki a balhét, és nem kezdődik el egyfajta ilyen kicsit ilyen már ilyen mentegetés, hogy igen, lehet, hogy ők hibáztak, vagy igaz, hogy valami rosszat csináltak, de azért biztos nem ők vannak azért teljes mértékben a háttérben ennek, hogy nem ez egy ilyen hangulat így kialakulni a társadalomban, hogy mégis azért tehát el tudják adni azt a Rogán művek, hogy ennek tényleg ez a két hölgy tehet róla, senki más nem, ott se volt, ugye ez, ennek kicsit ellentmond ugye a Balogh püspök úrnak a nyilatkozata, hogy még csak ott volt, de azért ő már kevésbé, hát nem az ő, ott volt, de nem az ő felelőssége. Szóval, hogy nincs egy ilyen veszély számunkra nézve, hogy kicsit ez így elkezd organikusan a magyar emberekből egy ilyen szánalmat kelteni. Ez az ellentmondás az, ami nehézséget okozza, hogy valahogy mégiscsak meg kéne magyarázni, valamiféle keretet vagy értelmet kéne adni ennek a történetnek, miközben nem akarunk a történettel foglalkozni, mert maga a történet nagyon ragacsos. Tehát, hogy ezt a fajta ellentmondást nem lesz könnyű feloldani a kommunikációnak, úgyhogy valóban ez egy kérdés. És egyébként azért abból is látszik, a legelső kérdésre visszautalva egy pillanatra, hogy az ügynek a súlya vagy mélysége, azért itt két olyan politikusról van szó, akik nagyon-nagyon fontosak voltak a Fidesznek és Orbánnak személyesen is. Tehát azért ezek olyan áldozat az ő elengedésük, ami nagyon-nagyon fáj szerintem politikailag. Nagyon sok energiát tett beléjük a Fidesz, ugye éveken át építették, és különösen a nemzetközi kapcsolatrendszerben mind a kettejük. Hát ugye Varga Judit EP lista vezető lett volna, most ugye hát ugye úgy lett miniszter, hogy ő Brüsszelben akkor már viszonylag magas polcon volt, igen, és úgy jött vissza a igazságügyi miniszternek, most ment volna vissza, nyilván nagyon számított rá az Orbán, hogy azért az EP-ben ő Amazonként védi a magyar szolgáltást. Hát Novák Katalinról már nem is beszélek. Hát Novák Katalin, akit ugye tegnap még Jordan Peterson is elgyászolt a Twitteren a karrierjét, hát ő szintén rettenetesen fontos volt neki, annál is inkább, mert hogy főleg az ilyen atlantista kritikákkal szemben azért Novák, igen, nem, ezt ugye nem tudom őszintén szóval, hogy ez mennyire volt neki saját koncepciója, hogy mennyire van egyeztetett. Igen, valószínűleg úgy utóbbi, de nem tudhatjuk biztosan. Tehát ezek nagyon fájdalmas. Ez nagyon fájdalmas veszteség a Fidesznek. Tehát ezért gondolom, hogy ez azért jelzi az ügynek a mélységét. Egy utolsó kérdés az aktualitásban, ugye vasárnap este ebben a stúdióban, vagy ennek a másik részében itt volt Magyar Péter, aki az egyik lemondott, az igazságügyminiszternek, vagy Juditnak volt az ex-férje, aki egy ilyen, hát most nem akarom majd a történészek, vagy egy kicsit később elemezzük, hogy milyen módon, de egy másfél-két órában előadott egy nagy beszédet arról, hogy hogyan néz ki a Fidesz rendszer, és hogy ő ebből hogyan hát csekkol ki, és milyen kritikával él. És ugye az egyik fő állítása, ugye egyébként utólagosan is mondva eléggé patika mérlegen mért főállítása, de ebben nagyon sokat rakott ebbe a mérlegbe, hogy Rogán Antal egyfajta Richelieu-je a magyar közéletnek, egy ilyen rossz szelleme a karmelitának, és ő kontrollál mindent, ő az, aki minden szálat mozgat, és hát szegény Orbán Viktor tudná, hogy a Rogán Antal hogyan, miket képes csinálni, akkor biztos nem engedné neki. Szóval kicsit beszéljünk erről, hogy és akkor ebből így, hogy van ez, hogy létezik-e Rogán Antal Orbán Viktor nélkül, vagy hogy Orbán Viktor nem tudja pontosan, hogy Rogán Antal mit művel, lehet-e ezt egymástól szétszálazni? Igaz-e az a Magyar Péteri állítás, hogy ő a rossz szellem, vagy inkább az, hogy ő egy nagyon fontos ember, aki nem rossz szellem, hanem a teljes felhatalmazással működik? Ezt a kérdést igazából nem állítom, csak hogy te erről mit gondolsz? Hát azért nagyon furcsa lenne, hogyha Rogán Antal nagyon megvezetni Orbán Viktort, maradjunk annyiban. Tehát inkább a szellemének nevezném talán. Nem a rossz szellemének, nem a szellemének. Hát igen, tehát ő a,
Hát ő a legfontosabb miniszter, ő a legfontosabb ember ebben a rendszerben. Ugye a miniszterelnök kabinet vezetőjéről beszélünk, tehát a miniszterelnöki kabinet irodának a minisztere, aki ugye sokáig jellemzően a kommunikációt felelt, ugye 2015-ben lett miniszter, ugye Simicska konfliktus után, és akkor kapott először minisztériumot, akkor szorította ki végül is, mondhatjuk így, Lázár Jánost idővel a kancelláriáról, 18-tól. És ez a kabinetiroda, érdekes mondani egyébként, azzal párhuzamosan, ahogy a kommunikáció egyre fontosabb lett a Fidesz rend, mindig fontos volt, de 15 óta ez az egész kormányzásnak a sarokköve. Tehát, hogy egyszerűen a kommunikációs igények, a kommunikációs stratégia gyakran felülírja a politikai stratégiát is, sőt. És ennek Rogán volt a felelőse 15 után, ugye neki volt a feladata az, hogy a Simicska kádereket kiszűri a rendszerből, akkor centralizálták teljesen a kormányzati kommunikációt, az összes állami hirdetési kiadásokat 15 után, és egész egyszerűen a Rogán annyira fontos munkát végzett, hogy a 15 az tényleg egy ilyen, egy cezúra, 2015, már talán még nem beszélünk róla eleget, mert általában a Simicska affél kapcsán, vagy azzal kapcsolatban szokott ez megjelenni, de azért akkor történik egy nagyon erős koncepcióváltás is. Tehát ugye akkor van egyrészt a menekültválság, akkor tör ki, átalakítják a közszolgálati televíziót ilyen hírcsatornával, és egyszerűen akkor kezdődik meg ez a permanens kampány, ami azóta is zajlik Magyarországon. Igazából folyamatos kampány van azóta. Nagyon megsokszorozzák az állami hirdetések költéseit, és ugye Rogán ebben, Rogán megnyeri a választást 18-ban. Ő nyeri meg ezt ki tudja? Hát igen. Hát ugye ez a fajta rendszer, ez a fajta egészen gátlástalan és leuralhatatlan rendszer, ami minden erőforrást a kommunikációra fordít át. És tehát visszatérve az eredeti kérdésedre, utána Rogán egyszerűen annyira, akkor ugye Rogán már nagyon-nagyon sokat sérült. Tehát azért az ő karrierje, neki nagyon nagy ambíciói volt, de azért ő belefutott olyan botrányokba, amik miatt egy nagyon alapvetően elég népszerűtlen politikus lett. És Orbán elég jól tudta használni, hogy ezekre a célokra, hogy nélküle ő sem. Úgy terebélyesítse a rendszerét, hogy igazából nem jelent rá reális politikai kockázatot. Ő ezt nem volt mindig így, ugye? Mert ugye a Rogán Antal régen volt, de hogy ő úgy ment neki a politikai rejének, hogy ő egy frontpolitikus lesz, aki egy népszerű ember. Ugye az 5. kerületnek lett a polgármestere, ott sikeres volt, és lényegében építette magát, ugye arra ment, hogy akkor ő majd ezt csak majd hát minimum miniszter, de inkább miniszterelnök lesz. Ugye a te könyvedben pont róla is van egy hosszú írás erről. Hát a bulvárlapokban szerepelt, a jobban, abszolút, rosszmanban is szerepelt, tehát hogy ő járt, szeretett szerepelni, tehát hogy abszolút építette magát, igen. Aztán volt néhány olyan botránya, ami miatt egész egyszerűen bezárultak bizonyos kapuk, tehát hogy egyszerűen annyira a karakterére annyira rászáradt néhány jelző, hogy azt igazából neki nincsen már reális esély arra, hogy ennél feljebb jusson. De hát legalábbis ezt érzékeljük, elképesztő portfóliója van. Tehát ugye a titkosszolgálatok is hozzátartoznak most. Igen. Kormányzati informatika. Tehát ő azért, ugye, ő a kabinetvezető. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy ott dolgozik közvetlenül Orbán mellett. Azt például, hogy az titkosszolgálatok átkerültek ugye a belügytől a kabinetirodához, ez azért... Pintér Sándortól. Igen, Pintér Sándortól. Ez ugye, ez nem csak azt jelenti, hogy A-ból átkerültek B-be, hanem ezt az Orbán Viktor maga mellé vette. Tehát hogy azért ő mégiscsak a kabinetvezetője. Tehát az, hogy ne tudná azt, hogy Rogán Antal mit csinál, ez azért nem életszerű. Jó. Tegyük akkor rá, akkor a történeti áttekintése. Hoztunk egy bejátszót, ami arról szól, hogy a Fidesznek a kampánya hogyan működik, ezt nézzük meg, és aztán szerintem kezdjük el beszélni, hogy akkor hogyan alakult ez, hogy Rogán Antal nem csak a rossz szelleme, hanem a szelleme Orbán Viktornak. Van rajta egy panelszöveg, nem kell tőle eltérni, ennyit kell csak bemagolni. XY vagyok, Fidesztől jöttem. Mondjátok el, hogy a Fidesztől jöttetek, most május 10-én időközi polgármesterválasztás lesz. Számíthatunk, hogy jelöltünket támogatják?
Megtudhatjuk azt is, hogy a családból hányan támogatják a jelöltet, Páva Zsoltot? És ezekből összeállt egy hatalmas adatbázis, és most ezeket az embereket, akik már egyszer teljes joggal meghatalmaztak minket, hogy fölkeressük őket a kampányra, és ezeket lejárjuk szépen sorban. Arthur Finkelstein szerint mindig az adott országtól függ, hogy kikből lehet ellenséget csinálni, de a módszer mindenhol működik. Orbán Viktor tavaly előtt az RTL híradónak azt mondta, rendszeres kapcsolatban állnak. Látható a luxusban él, befolyásosnak mondják, de hivatalosan nem dolgozik sem a kormányzatnak, sem a Fidesznek Habony Árpád, aki Orbán Viktornak is ad tanácsokat. Habony Árpád? Uh-huh. Hát ezt önök nálam jobban tudják, nem? Nem hiszem, hogy nekem kellene megválaszolni. Hogy de most öntől szeretném megtudni. Segítsen nekünk ebben. Egy kiváló szakember. Minden politikus számára vannak olyan emberek, akik azt gondolom, hogy segítik tanácsokkal, észrevételekkel. Nem titok, hogy Habony Árpád így van, nem csak a miniszterelnök úrral, hanem többünk esetében is. Manipulatív közvéleménykutatást végez a Fidesz zalaegerszegi szervezete. Ezt mondta Major Gábor, a Szocialisták zalaegerszegi elnöke. Karácsony Gergelyről, az ellenzék főpolgármester jelöltjéről tesz fel ilyen kérdéseket egy közvéleménykutató cég a budapestieknek. A kormány viszont annyira meg volt elégedve a századik munkájával, hogy 2015 őszén újabb szerződést kötött a céggel, ezt viszont már 6,1 milliárd forintért. Alig telt el 3 hónap, és még 2015-ben újabb szerződést kötött a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium a századvéggel, 790 millió forintért. Vészesen megnőtt a terrortámadások száma Európában. Az úgynevezett kvóta népszavazást megelőző kormányzati kampány egyik reklámfilmje tavalyról. A kampányra 8,5 milliárd forintot költött a kormány. Rogán Antal vezette tárca a tervezetnél 5 milliárd forinttal többet költhet az idén. Havasi Bertalan szinte minden eseményen ott áll a miniszterelnökhöz közel. Előtte, mögötte, mellette, legtöbbször ott, ahol a testőrök szoktak, Orbán Viktor és a riporterek között. Bohár Dániel, Deák Dániel, Déri Stefi, Filip Dávid, Kötter Tamás, Rákai Filip, Trombitás Kristóf. Több mint 400 millió forint. Ennyit hirdettek el a Megafon arcaira eddig, ezt a pénzt pedig nem ismeretlen szereplők hirdették el, nem jobboldali vállalkozók, hanem szinte kizárólag a Megafon. Kihagytunk valamit? Kihagytunk valakit? Hogy látod? Naphosszat lehet sorolni. Tehát hosszan tudnunk erről beszélni, és akár tényleg órákat is, ebben nem akarjuk mindenkinek, minden nézőt untatni, csak beszéljünk arról, amit szerintem tudni kell erről. Ezek a szereplők, akiket is felsoroltunk, szerintem kb. Lefedik azt, hogy kik vesznek részt a Fidesznek a működésébe. Nincsen Kaminski Fanniról ilyen kis bejátszó, aki szintén fontos szereplője az egész social media-nek, ő felelős. Hogy kell elképzelni, hogyan indult ez? Tehát, hogy nem volt ez mindig így, hanem kicsit az, hogy megjelenő ennyivel menjünk vissza, hogy mondjuk 2010-es előtti világban, amikor a Fidesz ugye 2002-ben elvesztette a választást, valahol ott kezdődik ugye ez a történet, hogy ők elkezdtek avval foglalkozni, akkor ami eddig volt, ami egyébként szerintem, úgy említsük, ugye Áder János, ugye, aki nagyon fontos szereplője volt, a korábbi világnak, meg Vermeer András, aki szintén nagyon fontos szereplő volt, ők ott kerültek valahol egy ilyen karanténba, vagy de inkább meséld el, hogy hogyan látod ezt, hogy amennyire nem kell egy hosszan történelmi, de azért valamennyire, hogy azért mégis ez egy szerves építkezés volt, és ennek azért vannak azért állomásai. Igen, én azért írtam erre hosszan a könyvemben is, meg azért találom ezt annyira érdekesnek a Fidesznek a kampánytechnikáinak a fejlődését, meg egyáltalán a kommunikáció jelentőségének a felismerését, mert valahogy a Fidesz fejlődés története az úgy egybeolvad a magyar, újkori magyar demokráciának a fejlődés történetével, tehát hogy valahogy a felismerése annak, hogy milyen eszközök működnek, és hogyan lehet ezt a hatalom érdekébe állítani, ezek úgy nagyon szépen pontról pontra lekövethetőek a Fidesz egyes fontosabb történeti állomásainál. Hát a 2002-t említetted, igen, azt kell mondjam, hogy talán az első nagy győzelem ugye a Fidesznek 98-ban történik, és abban szerintem, Tellér Gyuláról egyébként ti is beszéltetek valamelyik adásban, úgy emlékszem, ugye ő volt az egyik legbefolyásosabb a 90-es évben az Orbán mellett, ideológiai tanácsadóként, és Vermeer András, hogyha kommunikációról beszélünk, akkor őt nem szabad elfelejteni. Tehát igazából egy csomó minden, ami ma a Fidesz kommunikációjának még mindig. Elemzője azt Vermeer hozta be először, 98-es kampány előtt, egy reklám szakember volt, és azt vallotta, hogy a mosóporhoz hasonlóan kell adni a politikát. És ugye ez az egész, ez a polgári Magyarország
szlogen az abszolút az ő, Orbán a közös termékük volt. Jövő elkezdődött. Jövő elkezdődött, és azt hiszem volt egy ilyen híres mondása, hogy ugye ma a pillanat uralásáról szoktak beszélni mindig az Orbánékról, hogy az a legfontosabb. Igen, igen. És ez abszolút Vermeeri eredetű, ha jól emlékszem, volt egy valami olyasmi mondása, hogy amit kimondasz, azt uralod, hogy valami ilyesmi. És ez tökre erről szólt. Napirend, tematika, mi uraljuk, mi mondjuk, meg miről van szó. Tehát ez a 98-es győzelem, ez egy fontos. Aztán összevesztek, tehát az ő 2002 után Vermeer kikapott, de ez egy nagyon fontos hozadék volt. A másik, ami szerintem fontos még a 90-es évek végére, 2000-es évek elejéről, az, amiről talán kevesebbet beszélünk, Berlusconi, és az olaszok, Forza Italia, hajrá Magyarország, ez az egész mozgalmi dolog, aztán ugye a polgári körökben is kiteljesedik. A nagy gyűlések. Tökre nem volt ennek akkora kultúrája azért a 90-es évek Magyarországon, amit aztán 2002 után az Orbánék meghonosítottak, hogy nagy gyűlések, ma a békemenetek, szóval ez zászlók, vonulás, együtt vagyunk, ez nem volt. Tehát ezek, és az Orbán szerintem a mai napig az egyik legnagyobb politikai skillje, hogy ezeket integrálja, ezeket a különböző tapasztalatokat. Tehát nem máshol, hanem innen-onnan összeépít, összeszedi azt, amit tud használni. És ez valóban 2002 az ilyen szempontból kulcs volt, hiszen 2002-ben vereséget szenvedett a Fidesz, és ez ugye két dolgot jelentett, egyrészt a stratégiát is újra kellett gondolni, meg az embereket. Tehát egy csomó ember, például Rogánt említetted többször, ugye Rogán igazából akkor már volt, ha nem tényleg 98-től képviselő volt, de azért 2002-től futott föl. Tehát az Orbánnak 2002 után kellettek új emberek, akikre támaszkodhat, hiszen ott Ádai környékén azért egyre fogyott a... Tehát azért mégiscsak egy bukott miniszterelnök volt, tehát neki... Áder veszélyes volt Orbán Viktor. Általában azt felismerte, hogy a saját hatalmát úgy tudja átmenteni, hogyha új emberekre támaszkodik, például... Ugye azt talán ez is szerepel a könyvben a Navracsics, ahogy a Navracsicsot a saját oldalára állítja, akit ilyen Áder hozott be a rendszerbe. De ilyen Szijjártó Péter is. Igen, Szijjártó, Kubatov, és sokan. És akkor így ez fontos volt, hogy aztán stabilizálja a hatalmát ellenzékben is, a párton belül. Hát kommunikációs oldalról pedig, hát nyilván ellenzékben az ugye nem volt egy sikertörténet, mert ugye Habony Árpád, akit mondtál, ő akkor álltak már, ugye ott volt a 2000-es évek elején is. Ő volt, ugye a Minsky Funding keresztül jött a közöttbe. Ezt most nem mondom meg neked biztosan, de ugye, ami nagyon érdekes, 2006-ban ugye újra elbuktak. És én úgy emlékszem, hogy a 2006-os kampány azt már Rogán vezette. A kommunikációs részét. Igen, a kommunikációs részét, és elbukták, és ugye ott az volt a nagy szerencséjük igazából, hogy ugye jött az összedi beszéd, amit már úgy időzítettek, hogy ez úgy esett, hogy az önkormányzati választások előtt volt, és akkor azt nagyon megnyert a Fidesz. És akkor ott ugye ki tudtak hát fizetni embereket. Tehát ott azért lehetett, ott volt egy önkormányzati hátszele a Fidesznek abban az ellenzéki 4 évben 10-ig, ami nagyon fontos volt, ugye Rogának különösen, aki ugye belvárosi polgármester lett. És megteremtette az anyagi feltételeit, ugye? Igen. Erre a könyvedbe, és erre utazott. Igen, és akkor még csak annyit, hogy ami szerintem még 2002 és 2010 között fontos volt, ha a kampányokról vagy a médiáról beszélünk, az, hogy azért a Fidesz visszaforgatta, ugye ez egy ilyen toposz, de szerintem ez egy igaz toposz, hogy a Fidesz, amit felhalmozott tőkét kormányon, azt nem vitték haza, vagy nem mind, hanem visszaforgatták, fenntartották a médiájukat, szerveztek ugye közösségeket, polgári kör, a Magyar Nemzet, a Hír TV-t is ugye lényegében. Ellenzékből indítva. Ellenzékből. Tehát hogy azért ezt a pénzt ők tudták, hogy ez kell ahhoz, hogy a politikai hatalma. Ez Simicska, ugye ez a Simicska világnak, ugye ő ennek hát a... igen, Simicska Orbán. És ez egy nagyon fontos különbség volt a szocikkal szemben. Tehát hogy ez a fajta távlatosabb gondolkodás. A közösség. Az, hogy a pénz az jó, ha van, de a pénznek az igazi értékét a politikában az, hogy egy hatalomra tudod váltani. Ez a felismerés, illetve ennek ez a fajta politikai befektetői
szemlélet azért nagyon fontos volt 2010 előtt. És ugye 2006-ban, amikor megnyerték a választásokat, az őszieket, akkor valahogy elkezdték egymásba szervezni ugye a városokat, hogy voltak különféle központi akaratok, amik megjelentek, ugye a század végés ugye itt kezdett igazán sok támogatást kapni, meg elkezdett ez az egész ilyen kommunikációs rendszer is kiépülni, megtámogatva ugye az már létező Hír TV-vel, meg hát Heti Válasszal. A század vég volt a nézőpont, és azt hiszem akkor indult, a Navracsicsé volt, hogy emlékszem akkor. Hát ő bábáskodott. Igen, és hát kellett egyfajta hátországot építeni. Hát ezt, igen, meg is építette. Az is pénz. Tehát minden pénz, és ez nagyon fontos volt, hogy azt ők ezt visszaforgatták. Tehát, hogy, és aztán az önkormányzatokkal ezt meg tudták támogatni 2006-tól, 2006 őszétől. És akkor Rogán Antal már polgármesterként is, de a kommunikációja felelt? Vagy akkor ez hogyan volt akkor az akkori világ? Hogyan emlékszel erre, hogy akkor már ennyire formás volt a pozíciója, vagy még informálisan uralta ezt a terepet? 2006 és 2010 között ugye születik egy nagyon fontos kapcsolat, ez ugye az Arthur Finkelsteinnek a bejátszásban is szerepel, aki hoz egy új stratégiát, egy új szemléletmódot a Fidesz környezetébe, amit Rogánék interpretálnak a magyar viszonyok közé. Mit hozott Arthur Finkelstein? Hát ugye ő egy amerikai tanácsadó volt, néhány éve meghalt. Republikánus tanácsadó. Igen, ugye már a 70-es években volt, lett igazán ismert, ugye Nixon mellett dolgozott két kampányban is. Nagyon ismerős dolgokkal operált a kampányai során, például állandóan liberálisokat szitta. Az volt a fő agendája, a Jesse Helms szenátornak volt ő egy legendás republikánus, vagy hát nagy hírű republikánus szenátornak volt sokáig tanácsadó, és ez a liberális bashing volt az ő meg szakterülete, hogy minden liberális az rossz, és a liberális miatt nincsen munkád, miatt a magas munkanélküliség, stb. És volt a Finkelsteinnek egy a fő agendája az volt, a fő állítása, ami a sikerének a titka az volt, hogy azt felismerte, hogy a politika alapvetően nem egy racionális dolog, hanem egy érzelmi dolog. Hogy az embereknek az érzelmére kell hatni, az embereknek az egzisztenciális szorongásait kell célba venni ahhoz, hogy az ember igazán hatni tudjon rájuk. Meg kell őket védeni a saját félelmeik tárgyától. Például a munkanélküliség. Tehát az, hogy veszélyeket kell elsorakoztatni, és azokra a válaszokat adni. Tehát, hogy ez nem egy racionális dolog. Ő ezt többször idéztük is előadásait, ahol ezt ő elmondja, hogy ne a nyugdíjrendszer pünkölt, hanem talált ki, hogy mit fogják biztonságban érezni magukat a választók. És ez aztán komoly sikereket hozott neki. És ez volt már ugye a szociális népszavazás? Ez már egy ilyen Finkelstein? Az volt az első, 2008-as szociális népszavazás. Akkor már dolgoztak a Fidesz-szel, igen. Én úgy tudom, és ugye legfőképpen tőled tudom a te cikkeidből, hogy ő nem csak azt hozta ezt a mi és ők meg gyűlöletkelt, és nem hozott egyfajta különleges ilyen kutatási módszertant is, hogy olyan fajta kutatásokat, hogy hogyan lehet tényleg teljes mértékben a társadalmat így, hogy mondjam, állandóan szondázni. És ugye erre épült ki aztán a kapcsolatrendszere Habony Árpáddal, meg ugye most már ugye szuverenitásvédelmi hivatal vezető úrral, ugye Lánci Tamással, hogy ők vettek ebben részt ebbe a újfajta kutatásoknak a megszervezésébe, és ebbe lett aztán a Rogán Antal is ugye egy ilyen szerves kapocs. Ez így van, tehát a másik adalék a Finkelsteinnek ez a nagyon erős kutatás. Tehát nagyon, nagyon sűrűn szondázták a véleményeket. Egyébként érdekes módon ezt már a Vermel is csinálta egyébként, aha, de nem volt annyira hangsúlyos. Tehát, hogy itt már az volt azért a 2000-es évek végén, hogy akkor melyik szó összetételre rezonálnak jól a választók, milyen téma, nagyon, nagyon szakszerűen csináltak, és hát nagyon érdekes megnézni, hogy azért az a fajta retorika, amit a Fidesz használ ma az Egyesült Államokkal szemben, hát ahhoz képest az egész politikai szerkezet, amit működtetnek, azok alapvetően amerikai alapokon nyugszanak. Onnan vették, nem? Igen, és ennek az interpretálása zajlott igazából a magyar keretek között.
És hát végül is ez alapozta meg aztán a 2010-es győzelmet is. Volt egy videó benne, hogy a pécsi időközi választásról Kubatov Gábor feltűnt és éppen magyarázta azt, hogy hogyan kell a úgynevezett Kubatov listát csinálni. Ennek ez is egy amerikai találmány volt, amit Magyarországra hoztak, hogy legyen egy olyan adatbázis, amiben aztán mindenki szerepel, hogy ki hogyan... Hát a listázásnak Magyarországon is vannak hagyományai. Vannak sajnos. De alapvetően az Orbánnak ez a stratégiai gondolkodása, de ami már korábban meg volt. Tehát itt nagyon jó rezonáltak a Finkelsteinnel, ugye most nem hozom, hát behoztatnánk ugye Benjamin Netanyahut is, akinek szintén nagyon fontos tanácsadója volt a Finkelstein. Innen van a kapcsolat, ugye? Nem tudom, hogy innen van, de egy fontos kapcsolat, hogy azért az ő politikaikban a hasonlóság az megfigyelhető. De valóban, tehát én mégis azt hangsúlyoznám, hogy azért itt ezek az elemek szépen egymásra lettek építve. Igen, a Habonynak a sajátos ötletei, az amerikai módszerek, mondom, a Berlusconi hagyaték nagyon fontos, és azért az Orbán nagyban nagyon jól szintetizálja ezeket a tudásokat, és egy saját, abból épít egy saját kreálmányt. A Nemzeti Konzultáció mint intézmény, ugye, ami szintén egy ilyen fideszes politikai termék, ugye az is ami hasonlóból jön, nem, hogy összerakjuk akkor a Kubatov féle listázási vágyat, és abban, hogy olyan kérdéseket tegyünk fel, amivel a sajátjainkat, mint hogyha bevonnánk a politika csinálásba, mint hogyha megállás nélkül egy párbeszédben lennénk a sajátjainkat, olyan kérdésekben, amikben igazából, hát, hogy mondjam, csak egyfajta válasz van. Annak, az hogy látod, hogy az miért volt egy fontos eleme Hát igen, itt ugye a kommunikációra beszélünk, az alapvetően ez egy közösségszervezési munka. Tehát azért amit a Berlusconi, a mozgalmak, ezek egy identitást építettek a Fidesz köré. Igen, mi és ők. Ez a könyvemben, ez alapvetően egy futball metaforában felfűződ, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy ez egy intakt közösség, amelyiknek elmagyarázzuk a világot, és amikkel törődünk, amelyiknek a problémáit megpróbáljuk becsatornázni, idővel aztán megpróbáljuk helyettük megfogalmazni, mik az ő problémáik. Ez egyszerűen ez a politikai munka igazából, amit az Orbán elvégzett. 2010 előtt most már beszélsz? Igen, abszolút. Tehát, a Nemzeti Konzultáció pedig egy eleme ennek. Tehát ugye itt ezt nyilván van adatbázis, az egyik oldal, a másik, hogy ezt a fajta közösséget, amit létrehoznak ezzel a kommunikációs... Ugye őket egyrészt az illúziót meg kell tartani, hogy ők beleszólnak, hogy ez egy párbeszéd. Másrészt be kell őket, tehát hogy izgalomban kell őket tartani, hogy így mondjam. Szóval, hogyha megnézel a Fidesz kommunikációt, ez most már tényleg 15 óta végképp egy ilyen állandó hullámzásra állt át, tehát igazából nem engedik el ezeket az embereket abban az értelemben, hogy folyamatosan izgalomban tartják az ő érdeklődésüket. Ez az izgalom, ez persze most már azért hosszú ideje általában nagyon negatív érzésekre dűre szól. Tehát, hogy igen, indulatokra, dűre, mert azzal a legkönnyebb mobilizálni őket. De az Orbán egyébként ezzel azért szokott játszani is, tehát hogy visz bele humort, mondjuk a beszédeit megfigyeljük, azok is azért persze nagyon, hát most egy más helyzetben vagyunk, de azért alapvetően eddig a dinamikának az is része volt, hogy legyenek néha ilyen kikönnyítései ezeknek a szorongásoknak. De hát ezek a szereplők, ugye az új politikusok, akik ugye eljátszák, hogy nekik autonómiájuk van, akiket lehet rajongani, akiket lehet kedvelni. Ezért is fáj ez a botrány most, mert most kettő ilyen kiesett. Van egy fejlődés története ennek a rendszernek, mindig mozgásban van. Beszéltél 15-ről, amikor egy váltás van. Ugye addig is lehetett tudni, hogy hát Orbán Viktor nem hisz a szabad sajtóban, hanem abban a sajtóban hisz, ami az övé, és úgy tudja saját maga kontrollálni. Akkoriban voltak ilyen pletykák, hogy Rogán Antal különböző helyeken elégzatásokat tart a hozzá közel álló újságoknak a vezetőihez, és megmondja, hogy akkor merre van az arra. Igen. Itt történt talán utána egy változás, hogy ugye lényegében, ha kitekintünk, akkor most úgy áll a magyar média, hogy mind az Origó, mind az Index, mind a TV2, a számtalan Kesmalap, és a közszolgálat, most itt mutatom az idézőjelket, média, egy személynek a kontrollja alatt van. Hogyan jutott
jutottunk el idáig. Szóval hogy látod ezt, hogy ez egy, miből adódik ez a fajta tulajdonvágy, ami egyszerűen megfojt mindenfajta, nem tudom, még negyed kritikus hangot is, és ez a fajta centralizáció, amiben vannak, ami hát ez szinte példátlan egyébként, a nyugati világban teljesen példátlan, a keletiben is, ugye ez csak, hogy mondjam, ugranik egy nagyot, hogy az ember odaére, milyen országokban hasonló rendszer van, hogy ez miből jön? Szóval ez minek, mi a mozgatórugó, és hogy hogyan működik ez? Hát a hatalom. Aha. A hatalom az, ami ezt indokolja. Tehát, hogy a felismerés annak, hogy ez működik. Most visszaolvastam a Herceg Márkkal közös cikkünket még 2002 tavaszáron, ami lényeg arra szól, hogy miért legyőzhetetlen ez a gépezet, és abban szerepel egy kutatás, amit a Medián készített, emlékeim szerint a Political Capital megbízásából, a Soros szállítatja Európába a menekülteket tézis mögötti kampányról szól, és az derül ki belőle, hogy ez annyira brutál volt ez a kampány, 10 milliárdok mentek el rá, másfél-két év alatt. Bocsánat, közpénz 10 milliárdok, csak azért mondjuk ki. Annyian durva volt ez a kampány, hogy az ellenzéki szavazók többsége is elhitte. Tehát majdnem 40% volt, aki az ellenzéki pártokat szavazott, de elhitte, hogy ez így van. Többen voltak, mint akik nem hitték. Felülírták el. Igen, és ugye van ez a toposz, hogy a propaganda az csak tehát ugye ez az alacsony státuszúakra hat. Nem igaz. Ez egyáltalán nem igaz. Ez egy mennyiségi kérdés. Ez egy technikai kérdés. Az emberek manipulálhatóak. Azok vagyunk, és ez a modern média viszonyok között ezt felismerték. Tudják, hogy ez így van. Nyilván nem, ez nem nyer meg választásokat önmagában, de aki ezt ilyen módszeresen és ilyen irgalmatlan erőforrásra képes működtetni, és ilyen tudás van mögötte, hiszen azért ezt ne felejtsük el, ugye most a Rogánról beszéltünk annyit, tehát 2006 óta kampányokat csinál ez az ember. 18 éve. Azért azóta nem tudom, tehát még csinált, nem tudom, 30 kampányt szerintem. Most nem tudom, most hasamra ütöttem. Mert olyan tapasztalat, olyan erőforrás, olyan technológia és olyan tudás, ami, és hát gátlásaik nem olyan vannak, tehát hogy ebben a nem olyan nagyon meglepő, hogy ebbe teszik az erőforrás, és hogy ez működik. Picit a Magyar Péterre reflektálva, ami szerintem még egy nagyon félreértelmezése a magyar valóságnak, hogy Rogán Antal az a rossz szellem, vagy a Richelieu, hanem Rogán Antal az Orbán rendszernek az egyik fő embere, hanem a legfőbb embere Orbán Viktoron mellett. Igen. De hogy ugye az is az ő személyes története, pont amit mondtál, hogy ő másfajta frontpolitikusként képzelte az életét, aztán ugye sok kampány, egyébként szerintem valószínűleg a Fideszen belüli leszámolások áldozata is lett ő, és most már ugye 100%-osan Orbán Viktornak van ugye ő is kiszolgáltatva, és ő úgy van benne ebbe az egész rendszerbe, még mint jó páran, hogy azért ő all-in-ben van. Tehát tudja pontosan, hogyha ő valaha megbukik, ha valaha ez a rendszer leváltódik, akkor azért nagy valószínűséggel ő azért minimum bírósági ügyekbe tekinthet bele. Tehát ő 100%-osan abban van, hogy a Fidesz minden áron. Ugye kicsit hasonlóan, mint a Kubatov Gábor, csak ugye ő azt hiszem talán másfajta ilyen lelki adottságokkal rendelkezik ebben, tehát ő már 0. perc kezdve így volt benne, Rogán Antal pedig már belekényszerült. Szóval van egy ilyen mag, aki nem csak anyagilag érdekelt a Fidesznek a sikerébe, hanem hát, hogy mondjam, tehát büntetőjogi értelemben is, és hogy ezt nem szabad lebecsülni, hogy ezért ő mindent is bármit megtesz. Szóval mondtad, hogy nincsenek gátlásaik, amikor ezeket használják, ennek azért nagy része azért ebből adódik, hogy egyrészt van persze ez a hatékonyságfétis, van az, hogy a hatalomfétis, meg az, hogy igazából nincs hova hátrálni. És ezt nagyon nehéz azért, hogy mondjam, megérteni és ebbe belehelyezkedni, hogy ők így vannak ebben benne. Lehet, hogy van egy csomó kiszolgáló személyzet körülötte, akiket mondtál, hogy a tudást megveszik és a többi, de ők azért, hogy mondjam, mélyebb elhivatottsággal vannak ebbe a kommunikációs ügybe. De hogy még de valamit kérdeztek is, hogy ebben, hogy ugye van egy fordulópont, és szintén te is írtad, hogy a 19-es kampányban, ugye amikor az önkormányzati kampányban valamifajta relatív sikert ér az ellenzék, és sokan azt mondják, hogy azért történt ez, mert akkor egy jobb eszközökkel, vagy felkészültebben álltak hozzá a social médiához, és hogy ez is egy ilyen Facebookon lévő kampányként az ellenzék jobban tudta, hát mondjam, a rendelkezés álló erőforrásait felhasználni, és erre ugye egy új rész épült ki a Fideszen belül, ugye ez az egész social médiát elfoglaló, most nevezzük egyszerűsített módon megafon világ.
Arról mit gondolsz, hogy ez ilyenkor mi történik, hogy Rogán Antal ül és elemzi valakikkel, hogy akkor mi lehetett a kampánynak a hibája, és akkor azt mondja, hogy oké, akkor nekem szükségem van, nem tudom, x 100 milliárd forintra, és akkor meg fogom építeni, és akkor megkeresi azt az embert, aki ezt meg tudja csinálni, kiadja, és megépíti. Szóval csak úgy közelhoz, hogy hogyan működhetnek ilyenkor ezek a döntések, vagy mi történik ilyenkor? Hát én nem tudom, biztos tudásunk nincsen. Arról sincs biztos tudásom, hogy amit a kérdés elején hoztál fel, hogy milyen bírósági kockázatai vannak az ő munkáiknak, nem tudok, nem tudom. Jó, nyilván azt lehet érzékelni, ahogy az Orbánon a legközvetlebb köre is nyilván az all-in az jó kifejezés. Tehát nekik nem opció a vereség. Nincs. Tehát hogy nincs olyan forgatókönyv, tehát hogy nem... Ez nem egy lehetséges kimenet. Nincs vesztés. Nincs, ez nem ilyen, nem, ez nincs belekalkulálva. Tehát, hogy igen, mindenki dupla vagy semmit játszik. Nem tudom, tehát amikor ezt a Facebookos átállást kérdezed, ugye ez egy tök meghatározó váltás, nem csak a Fideszben, ugye egyáltalán a globális politikában, hogy a Facebook, a közösségi média hogyan alakítja át a politikai kommunikációt. Mert nagyon átalakítja, például feleslegesé teszi a szócsöveket nagyon nagy részben, hiszen közvetlen kapcsolatot tesz lehetővé a politikus és a követői között. Tehát nem kell Orbán Viktornak interjúkat adnia. Elég ninjázni a TikTokon. Már megcsinálja a saját stábjával és kirakja a Facebookra. Már közleményeket se ad ki nagyon, nem muszáj, hanem megoldja direktben. Ez a hivatalos kommunikációt is helyettesít, ez a Covid alatt lett elég látványos. Hogy már, Facebook már rendelet. Igen, tehát a Facebookról, tehát hogy az volt igazából, hogy a Facebookon a miniszterelnök kirakott valamit, és onnan vette át a kormányzati kommunikációt. Igen. Az egyrészt ez egy globális jelenség, amit nyilván az is, tehát az egész megafon rendszer, hogyha szóba hoztad, igazából ez ugye egy szükség kitermelte jelenség, hiszen nem lehet állandóan kampánya választási törvény szerint, nem lehet kampánya, a politikusok nem kampányoltak egész évben, tehát kell valaki, aki ezeket az üzeneteket eljutatja a választókhoz, és ezek a megafonos figurák, akik ezt a munkát elvégzik. Hadseregként, bocsánat. Hát igen. Ilyen értelemben azt viszont tényleg fontos, hogyha már egy történeti kontextusban helyeztük ezt a kommunikációs világot, hogy ez a tanulási folyamat, ez azért nagyon jellemző. Tehát, hogy amit mondtam, amit beszéltünk 90-es évektől kezdődően, hogy mindig újabb elemek épültek be, és Orbán ebben azért jó volt. Tehát, hogy ő ezekre azért nyitottságot mutat, tudja, hogy az idő, hogy változik a világ, és mindig más, meg kell építeni új eszközöket, új módszereket. Ami nem azt jelenti, tehát most ezt nem azért mondom, mint hogyha egy jaj, de tájékozott világra nyitott miniszterelnökünk van, és ez mennyire jó, hanem egyszerűen ez is indokolja azt, hogy ha a hatalmat meg akarod tartani, akkor alkalmazkodnod kell az eszközöknek a fejlődéséhez. És ő ezt megteszi. Erőforrása végtelen, és ez volt, és ennyiben az Orbán nyilván ilyen típusú nyitottsága van is. Tehát, hogy azért meghallgatja az embereket, megérti, hogy mit történik itt, mi ez a social media, nyilván ő se hallott róla előtte, és meghallgatja, és akkor utána döntéseket hoz. Tehát ugye azért szeretjük azt gondolni, hogy ülott a karmelitában az a hatalmas föld gömb mellett, és akkor ott ő kitalálja magát, de nem, hát azért nagyon sok embert meghallgat, mielőtt dönt. Akkor van gond, amikor meghallgat valakit, dönt, és aztán ezt a döntést nem hagyják végre. Tehát hogy a tanács és a... Nem szabad összekeverni azt, hogy valakit meghallgatok, és utána hozok egy döntést, nem értünk egyet adott esetben. Tehát voltam, történeteket hallottam, hogy valaki összekeverte azt, hogy meghallgatta a tanácsát, és azt, hogy milyen döntést kell hozni. Most nem akarok csacsogni, de hogy a lényeg az, hogy azért nyitotta a véleményekre. Tehát, hogy ilyen értelemben, de mondom, ez nem a világra való nyitottságot jelenti feltétlenül, hanem azt, ő egy hatalom technikus, aki használja ezeket az eszközöket. Ki van még Rogán Antal mellett, akire még érdemeztetett beszélni, személy, aki ebben a rendszerben részt vesz, és fontos pozíciója van? Mai nap?
Hú, hát sokan vannak azért. Mondjuk, hogyha ugye Albonyról is beszéltünk, neki volt, akkor nyilván fontos volt sokáig. Most is valamennyire biztos fontos. Albony Árpád, ugye az újabbak közül. Muszáj megállítanak egy pillanatot, csak hogy azért helyezzük kontextusba. Lánci Tamás, még egyszer mondom a nevét. Hát, amit nagyon akarsz róla beszélni. Nem akarok róla beszélni, csak ugye az az érdekes, igen, benne. Annyiban kell róla beszélni, hogy ugye egy létrehozott szuverenitásvédelmi hivatalnak jöhet a vezetője, aki egyébként Albony Árpádnak volt az üzlettársa, vagy ügyintézője, vagy ügyvezetője, egyébként egy londoni székhelyű cégben, szóval akkor a szuverenitásvédelem az kevésbé volt, hogy mondjam, fontos, mint most, bocsánat, zárója bezárva, csak azért, mert szerintem azért így kicsit olyan, mint a Novák, úgyhogy valamiről beszélnek, és ennek az ellentétjét csinálnak, ez is kb. Hasonló dolog, tehát külföldről egy külföldi cég offshoreként beleszól a magyar politikába, bocsánat, zárója bezárva. Igen, igen, ez érdekes valóban, hogy most a szuverenitást védi, miközben... Londonból védte. Igen. Nem igen, hát most gondolkodom, hogy ki az, aki még jelentős. Ugye szerintem Orbán Balázs érdemes megemlíteni, mert ő... Róla mit kell tudni? Róla, neki az érdekes, hogy azért a menekültválság 15-ben, ha már ennyit beszélünk erről a 15-ről, az ugye kinyitja az Orbánnak, mint a Viktornak a nemzetközi karrierjét is. Aha. Tehát ugye onnantól van az, hogy egyre nagyobbak ezek az ilyen Európa erős embere ambíciók. És szerintem az Orbán Balázs, aki ugye egy századéges kutatási igazgató volt, ha jól emlékszem, és aztán ennek a Migráció Kutató Központnak volt az első vezető. Hát ő hozta létre a szempont erre, hogy lehessen hát, beszélni. Tehát ugye nagyon felismerte azt, hogy ez egy téma. Igen. Téma. És hogy ezzel lehet előre haladni. És az ő lett végül is az Orbánnak ez a nemzetközi jobboldali körökbe. Tehát ő lett felelős azért, hogy ő kezdette dolgozni azon, hogy az Orbán minél jobban integrálja ezekbe a nemzetközi konzervatív körökbe, sőt, hogy minél magasabb polcra helyezze őt, igen. Tehát ugye egyrészt adott egyfajta ideológiai mankót ahhoz, hogy az Orbán ezeket a nemzetközi kapcsolatait építse, és szerintem ő ilyen értelemben fontos, hogy ő tartja a kapcsolatot ezekkel az alt-right-os, új jobboldali, jellemzően amerikai körökkel, akik egyre fontosabbak az Orbánnak, most nyilván főleg a Donald Trumpnak az újraválasztási esélyei miatt. Ez is persze nagyrészt egy kommunikáció, azt nem akarom úgy. De hát azért azt látni, hogy az Orbán nagyon-nagyon azon kevés politikusok egyike a nyugati világban, aki ilyen elképesztően hosszú ideig hatalma van. Ez nyilván nagy részben annak köszönhető, hogy maga alá hajtotta a magyar alkotmányos rendszert, és hogy nyilván olyan rendszert működtett, amelyikben nagyon minimalizálta annak esélyét, hogy ő ezt elveszítse a hatalmat. És emiatt kezdenek hozzáigazolni, hiszen ő mindig ott van. Miközben mindenki cserélődik, minden polgári demokráciában előbb-utóbb jönnek, mennek a vezetők, az Orbán. Állam. Az Orbán intakt. Azt hiszem, hogy az Európai Tanácsban talán 15 óta ez az egyetlen tag, aki mindig ott van. Tehát ő stabil. Az Orbán Balázs, ő mennyire szól bele a kommunikációs kérdésekbe? Kérdezem azért is, bocsánat, megint egy zárójelbe, hogy Magyar Péter, ugye őt is mondta, hogy ővel és ő egy baráti körben üldögél, és ott szoktak éppen keseregni az Orbán rendszer irányáról. Ugye ez is nehezen hihető, hogy ők miközben... Szóval hogy azért ő a politikai igazgatója Orbán Viktornak. Igen, szerintem nem annyira a kommunikáció, ő inkább ez az imázs. Ez a nemzetközi imás. Aha. Tehát az, hogy akkor Tucker Carlson lesz. Fogadja. Tucker Carlson. De nyilván erre mondom, az annyira összefolyt a kommunikáció és a politika valójában, hogy ez igazából a kapcsolatépítése múlik. Tehát azon, hogy akkor jöjjön ide a Tucker Carlson, csinálja meg az interjút, a nem tudom én a jöjjön ide a Jordan Peterson, nem tudom. Aha. Kit mondasz még ilyen fontos szereplőnek, aki még itt ebben a rendszerben? Hát sokan vannak, akik nincsenek van. Előtérben, de ugye nem is olyan nagyon világos a szerep, akkor Gyürköt említettette is. Ő is nagyon régóta ott van a miniszterelnöki stábban. Ő az állandó kampányfőnök a Fidesz. Igen, ugye a Kubatov is, aki ugye a szervezeti ügyekért felel általában, meg a fővárosi sztorikban kompetens. Kaminski Fanit is említetted, aki ugye a social médiát irányítja elsősorban, tehát ő volt az, aki a bulvár sajtóba bevitte az Orbánt még a 2000-es évek végén, ha nem tévedek, tehát hogy ő az, aki
ugye egy bulvár újságíró volt, uh-huh. és akkor ő neki van egy ilyen érzéke, hogy akkor mi az, ami ezekben a videóban jól mutat, mi az, ami átmegy, mi az, ami sok. És ő drogállantat irányítja? Hát ő is ott van a közvetlen stábban, hát pontosan szerintem, igen, szerintem a kabinet irada alkalmazza, de most nem akarok hülyeséget mondani. A lényeg az, hogy ezek azért ott vannak rég. Amit beszéltünk az előbb is, hogy régi ez egy nagyon összeszokott, nagyon régi, nagyon tapasztalt társaság, amelyik személyesen is ismerik az Orbánt is, ismerik a egymást is ismerik, tudják, hogy mi az, ami belefér, mi az, ami nem. És hát konkrétan Kaminski, Habony, Rogán 2006 össze óta ott vannak. Várhegyi Attiláról mit gondolsz az ő szerepéről? Hát, nem ugye tudom, hogy ő most mit csinál, de ugye ő volt szólnak itt. A közmédiá volt egy befolyásos figura. Uh-huh. Azt nem tudom, hát ő nem vagyok meggyőződve arról, hogy nagyon befolyásos még, de hát időben az volt, igen. Uh-huh. És akkor még egyszer, hogyan kell ezt, csak hogy a nézők is értsük, mondjuk van például egy ilyen ügy, amikor azért te is mondtál, egy olyan kérdésben, amik a Fidesznek az alapvető értékeit, és az ő általa is felépített politikai értékeit támadja, akkor mi az elsődleges, tehát Rogán Antal ilyenkor egy ilyen védelmi hálót von, vagy Orbán Viktor köré, és akkor mindent ez alá rendel, alá, szóval hogyan kell ezt elképzelni, hogy az emberek értsék meg azt, hogy ugye, mert ugye, hát, ugye ha volt valami értelme a Magyar Péter féle interjúnak, amit majd sokat fognak elemezni, akkor az történt, ugye, hogy mi azt gondoljuk, aki mi kis saját kis buborékunkban élünk, hogy lényegében erről, amiről most beszélgettünk, erről valahogy mindenki tud, vagy mindenki is érti ezt, ez korán sincsen így, tehát hogy aki ezzel foglalkozik, annak is egy bizonyos része tud erről, de Rogán Antal, mint szereplő, azért nem olyan gyakran, lehet, hogy az ellenzéki vagy a független médiában a neve felbukkan, de az, hogy mekkora befolyása van, arra azért igazából nincsen olyan sok szó. Ezért Magyar Péter interjú fontos volt, mert ráirányította, hogy milyen előjele, az egy másik kérdés. De hogy hogyan kell ezt elképzelni, hogy amikor például, hogy az átlagos néző is értsen, nekem is olyan fura volt, amikor újra néztem ezt az interjút, hogy teljesen egyértelműnek vettük, hogy például Magyar Péter azt mondja, hogy hát Rogán Antal irányítja a Sándor Palota kommunikációját, uh-huh. ami ugye uh-huh. egyébként egy alkotmányos nonsens, tehát uh-huh. hogy egy másik hatalmi ág, tehát hogy egy teljesen független valaki, de hogy ugye már túl is lendülünk rajta, annyira egyértelműnek, hogy hát persze, hogy ő irányítja, de hát egyébként hogy irányíthatná egyébként a közösségi elnököt? Tehát hogy hogyan működik ez a gyakorlatban, hogy tényleg ő az, aki ha az utolsó, nem tudom, Magyar Nemzet címlapot is, meg Bajer Zsolt minden egyes publicisztikáját ő irányítja, ő rendeli, vagy ez egy olyan, ilyen, mit mondtál, egy ilyen olyan hierarchia, ahol mindenki már így tudja a szerepét, és ha bele kell rakni a, hogy mondjam, a fő szavakat, és akkor így végigmegy rajta. Hogy kezd elképzelni? Hát, amennyire tudom, ez nem áll nagyon messze a valóságtól. Amit a kérdésed második felében felvázoltál. Tehát ez tényleg egy nagyon szorosan működő rendszer, épp azért, mert a kommunikáció ennyire fontos, meg ennyire gyorsnak kell lennie. Tehát, hogy pont itt azt, hogy van közvetlen kapcsolat főszerkesztőkkel, ezt tudjuk. Tehát azt, hogy ezek, azt meg látjuk is. Tehát, hogy ez azért egy nyilvános telepen zajlik, tehát ilyen értelemben ez kitapogatható. A minisztériumoknál nagyon szintén nagyon érdekes, hogy ezt például lehet tudni, hogy például interjú kéréseknél a kabinetiroda dönt. Tehát te nem kérhetsz egy interjút, nem tudom, Arga Mihálytól, valamelyik államtitkárát, hogy kérhetsz, de azt ők egyből továbbítják a kabinetirodának, és Rogán eldönti, hogy te kinek adhat interjút, kinek nem. Uh-huh. Általában nem ad. Uh-huh. Már nem a Rogán, hanem általában azt mondja, hogy ne adjatok. Tehát minek? Ez fölösleges. Hát, az őszepotyúból. És minek? Aha. Facebook korában hát semmi értelme. Tehát uh-huh. igazából csak a rizikó van benne, függetlenül is érnek újság interjút adni. Ami érdekes valóban, hogy jó, hogy felhoztad ezt a Sándor Palotát, mert hogy azért az is van, hogy persze azt látjuk ezen a rendszeren, hogy nagyon fegyelmezett káderek ülnek mindenhol, de azért ők is emberek. Uh-huh. Tehát, hogy azért az is van, hogyha valakiből köztársasági elnök lesz, vagy építési beruházásügyi miniszter lesz. Nem megyünk messzire? Tehát mindenki elhiszi. A szuverén. Valamiért
oda, tehát hogy, és egyébként ez igaz is. Tehát, hogy azért mögött van, persze ez egy olyan rendszer, ahol mindenről Orbán dönt, uh-huh. de vannak mögöttük, vannak egyéni teljesítmények, és vannak bizonyos autonómiák is vannak. Uh-huh. Mert ezek emberek, tehát nem lehet, nem gépek, akiket, tehát ugye azért őket, velük foglalkozni kell ebben az értelemben, bármilyen rosszul is hangzik ez a szó, és figyelni kell arra, hogy azért az arányok meglegyenek, és szerintem a Rogán szerepe azért is érdekes, mert valószínűleg egyfajta, tehát ez a fajta iszonyatos, hát gyűlöletet nem akarok mondani, de hogy ő azért nagyon nem népszerű a rendszeren belül sem. Félnek is tőle, nem szeretik, hogy neki meg kell felelni, mert ki van adó, hogy meg kell felelni, de ez nem. Tehát egyfajta ilyen, hát tudom, lökhárítónak nevezzem, de hogy ő azért felfog egy csomó feszültséget, ami a rendszeren belül felgyülemlik. Tehát, hogy persze, könnyebb arrogánt, Szidnén az Orbán. Hát, hogy arrogán, mert ugye igen, mert ugye ő mondja. Tehát, hogy ez ugye egy nagyon jó, ügyesen van használva az ő hatalma is, szerintem az Orbán által, nekem ez a megérzésem. És hát egyébként nagyon érdekes ez a Magyar Péter interjú is, hogyha már szóba hoztad. Légy szíves. Hát ugye ott is, hogy azért Orbán nem sok szó esik. Tehát az alapvetően ő is azért ugye Rogánról beszél. Nagyon-nagyon trükkösen van bizonyos szempontból felépítve ez a rendszer. Nagyon szép, nagyon sok eszközzel védik a miniszterelnököt, és ez működik. Igen, amikor én néztem, akkor az jutott eszembe ezek a régi ilyen történelmi példák, hogy ha tudná ezt a jó királyunk, hogy mi folyik itt lent, itt a végeken, akkor biztos nem engedné. Tehát egy kicsit volt egy ilyen hangulat ennek a Magyar Péter interjúnak is. Egyébként szerintem Rogán erre is van, amit te is mondasz, hogy erre is van ő kiszignálva, hogy ő legyen akkor a rossz, amit mondtál, a rossz ellen. Szóval, hogy beszélgettünk ezekről az ilyen ominózus ügyekről, valamilyen, hogy érintettük őket, hogy volt a Szájer ügy, illetve a Borkai ügy, meg ugye a Schmidt-Pál ügy. Szerinted a Szájer ügy, ami nagyon, bizonyos hangulatában nagyon hasonlít a mostani Novák ügyre, ott is ugye volt egy állítása a Fidesznek, hogy ő a Isten haza családba gondolkodik, és ebben szemben ugye az alaptörvényt, ezt bele is író Szájer József, aki a Fidesznek egyik alapembere, ugye a Ménesi úti kollégiumi szobatárs, európai parlamenti erős ember, ugye a Covid lezárás alatt hát valami egészen más csinált, mint amit egyébként az iPad-en írt, amivel egyébként még azt mondom, semmi baj nincsen, innen is mondjuk, csak hogy abban volt entetes, amit hazudtak, hogy az az ügy kb. 10 napig tartott, és ahelyett, hogy igazán megrengette volna a magyar nyilvánosságot, illetve a Fidesznek a népszerűségét valahogy lényegében hát egy ilyen kis pici kis rezgéssel értéket. Szerintem mi a tanulsága a Novák ügyre nézve, és szerintem mit tanult belőle Rogán Antal, amit itt tud majd, vagy már akár alkalmaz? Nem gondolom, hogy nagyon más, mint a Borkai ügy egyébként a kettő. Azért nem, két dolog jutott eszembe. Az egyik az, hogy itt ugye ma is ugye arról beszélünk, hogy ezek, hogy felelősséget vállal, vagy erről beszél a kormány kommunikáció, hogy felelősséget vállalnak a döntésükért. Boldala szembe. Lemondanak. Igen. De hát ugye nem egészen ez történik valójában, hanem az történik, hogy itt ugye itt lebukásról van szó. Érdekes, visszanéztem most a minap, amikor az Orbán beszél a lebukásról, van ez az emlékezetes interjú a Schwab Andrással. Uh-huh. Emlékszel a régi TV2-en. Mi is foglalkoztunk a vétóba. Hogy, és akkor ott mondja, a putyafáját, hát lebuktak. Tehát, hogy nem az, hogy rájöttek, hogy úristen, az döntés hoztak, hanem kiderült a döntés. Igen. Itt most, amiben most vagyunk. És ugye ott is, ugye a Szájerében is, és a Borkaiben is azt látjuk, hogy nem azért mondanak le, mert felelősséget kell vállalni, hanem azért, mert nagyon sérti az integritását a közösségnek. Tehát a közösséget kell megvédeni ezektől az ügyektől. És erre kötelezi őket a közösség, vagy kérik őket a közösség vezetője. Tehát bizonyos értelemben ezek a, nem véletlen, hogy ezek az ügyek azok, amelyek gyors elvarrással végződnek. Itt összekeverik a felelősségvállalást azzal, hogy születik egy politikai döntés, hogy akkor meddig tart. Most az, hogy ki mondja ki ezt a döntést, hogy most akkor én lemondok,
hogy igen, eltávolítanak, ez már inkább ilyen technikai kérdés. Igen, technikai. Ugye annyiban is hasonló, annyiban különböző a két vagy a három ügy, hogy a Szájer ügynél a magyar ellenzék lényegében nem sok mindent csinált. A Borkai ügyben a győri ellenzék keveset, de azért az országos ellenzék azért rárepült erre a témára. A mostani Novák ügyben, ugye az látszik, hogy lassan két héttel telik el, hogy valamit próbál az ellenzék csinálni, hát megint szokásos módon nem egyfelé, hanem százfelé, de mégis valamennyire foglalkozik vele. Ilyenkor, amikor a Rogánik gondolkodnak azon, hogy mit lehet csinálni, szerinted a magyar ellenzéknek a, hát, nem mindig felkészültségét, mennyire kalkulálják bele ilyenkor a saját ilyen, nem tudom, lecsójúba, amit főznek? Tehát, hogy mennyire kell azt csinálni, hogy akkor indítsuk el, mindenki mondja a magáét, hangosítsunk fel valakit beőle, mert akkor az avval majd lehet csinálni. Ugye pont kapóra jött, hogy egyébként tényleg ki volt tűzve, itt hozott a Fekete Győr András ügyében, akkor emeljük fel. És hogy ez mennyire egy aktív és mennyire egy passzív dolog náluk, hogy ők ezt így, mennyire sakkoznak ezekkel az emberekkel, és mennyire sakkoznak direkt ezekkel az emberekkel. Szerintem, hogy erre van-e bármifajta információt, hogy ilyenkor meg lehet-e valakit kérni, hogy na figyelj ide, légy szíves, akkor tartsál már alól egy valamilyen beszédet, hogy mondja az ellenzékkel, hogy hát akkor el lehet terelni tovább az ügyeket, amennyire van erre persze belátásod, vagy van bármifajta információ. Az ellenzékkel? Aha. Az ellenzéken belül valaki beszéljen? Igen. Ezt nem tudom. Megmondom, hogy ezt nem tudom biztosan. De néha már gyanús, nem? Mint hogyha... Hát igen, nyilván a Fidesz az ellenzéken belül az egy nagyon népszerű és méltán érdeklődésre számot tartó téma. A Fidesz oldalán ez nagyon látványos. Most eszembe jutott, az elején beszéltünk például, hogy ebbe a botrányba, ugye mondtam, hogy az egyetlen kormány, egyetlen miniszter sem szólalt meg, nem állt, hogy pedig közben évekig dolgoztuk együtt, senki nem mondott semmit. Aztán talán Nagy István, meg még valaki megosztották a Kocsis Máténak a posztját, amiben azt mondta, hogy... Mert Kocsis Máté is csak ugye, aki az egyetlen megszólaló volt igazából a kormánypárt oldalon, ő is csak egy bővített mondatot mondott arról, hogy vállalták a felelősséget, stb. És valahogy. Igen, és utána jött az, hogy akkor nehogy már Gyurcsány. Ami még eszembe jutott a Szájer és a Borkai ügyekről, amit tisztán emlékszem a Borkai ügy után, hogy a média. Ugye arról kevesebbet beszéltünk, ugye, hogy zajlik 15 óta egy folyamatos médiafoglalás. És itt és ugye a dolgok, az ilyen rendszerek természete az, hogy soha nem állapodnak meg ezekben a folyamatokban. Tehát, hogy itt is azért az van, hogy mindig ugye felzabálták a megyei lappiacot, a nagyobb portálokat, az Origót, beáloszták az Indexet, megvették a TV2-t. Minden helyi rádiót. Iszonyatos a rádiópiacot is elfoglalták, és mindig van egy következő. És én például tisztán emlékszem a Borkai ügyben, akkor remélem nem mondok hülyeséget, de hogy akkor még például független Index volt. Így van. És tisztán emlékszem, hogy akkor nagyon jött ez, hogy azért kéne tovább menni ezekkel a foglalásokkal, ezekkel a hálózásokkal. Mert ugye nem csak az a probléma, hogy itt újságírók dolgoznak és feltárnak ügyeket, hanem kinagyítanak, felhangosítanak történeteket. Tehát, hogy egy ilyen nagy portál, mint az a régi Index, vagy ma is vannak még függetlenek, hál' Istennek, ezek azért is kockázatot jelentenek, mert ha történik valami, azt tehát tovább szórják, felhangosítják, még több emberhez eljut. És ezt minimalizálni kell. Mm-hmm. Tehát tehát erre emlékszem, hogy ez akkor nagyon ott volt ilyen háttérbeszélgetéseken, hogy lám-lám, hogyha már megvettük volna ezt, meg azt, meg ez, meg az is be lenne darálva, akkor ez most nem jutna el olyan hatékonyan az emberekhez. De nézd meg ezt a mostani ügyet viszont, ahol ugye az Index teljes mértékben a legtökéletesebb rogáni szuperfegyver, tehát hogy a legolvasottabb lap, és ha az ember nem hozzáértően, szemfülesen figyeli, akkor azt gondolom, hogyha egy kiegyensúlyozott újság lenne. És mégis a Novák ügy azért 3 nap alatt le tudott menni a társadalom szinte minden szegmensébe. Tehát attól függetlenül, hogy és amiről mindig beszélünk, és még egyszer mondom, százalékosan egyetértünk, hogy óriási, elképesztő, tényleg közpénz 1000 milliárdokat mozgató média rendszere van Rogán Antalnak, de mégis, hogyha jön egy ilyen ügy,
akkor azért az tényleg le tud azért itt szaladni, le tud rajta futni, és nem minden dolog van kontroll alatt, szerintem a Facebook sincsen ilyen szempontból kontroll alatt, persze utána jön majd az árasztása a Megafonnak, és, ez már zajlik is, ugye, már most ugye egyes szervezetek szerint már több 10 millió forintot kötöttek el az elmúlt csak pár napban, hogy legyen, hogy a hangzavar nőjön, de mégis azért le tud menni, és mégis át persze. tud törni ebbe. Persze, hát bárhol mész, erről beszélnek az emberek. Na látod, szóval de nem is ez a kérdés, persze eljut, de hanem az interpretáció. És az interpretáció, igen, hogy hogyan van az egész elmagyarázva, mi hogyan érted meg. És ugye ebben a történetben pont ez a legveszedelmesebb, vagy hát sok veszedelmes részlete van, de ez, ahogy nem, hogy nincs mit elmagyarázni, vagy nem érti igazából senki. Nincs egy válasz. Nincs egy válasz, és ezért beszélnek róla az emberek. Mert ugye... És nézd meg, bocsánat, hogy akkor magam válaszolok a saját kérdésemre, hogy az ellenzék mit csinál. Nem egyfajta interpretációja van, hanem legalább három. Ugye van egy olyan interpretációja, hogy most már zárjuk le, menjünk igen. tovább, mossuk le, és váltsunk, igen. ugye ezt mondja Ungár Péter. A másik azt mondja, hogy álljunk bele, és gyűjtsünk újabb állásokat a közvetlen elnökválasztás mellé, amit szerintem Magyarországon 1% sem tudja, hogy mi a különbség a kettő között, de mégis ebben menjünk, és van mondjuk, tegyük hozzá, van a Momentumnak mondjuk az interpretáció, aki azt mondja, hogy mégis azért a főbűnös azért Orbán Viktor, de ha belátod, megint, hogy ami történik, nem egy, tehát a Rogáni szupergépezettel szemben, ahol még ugye keresi, de mégiscsak lesz valami fajta megoldás erre, vagy legalább több megoldás, de egy szinten egy megoldás lesz a másik oldalon, meg ugye nem tudom hány év tanulás helyett az történik, hogy egyszer elkezdenek négy fele beszélni, ami szerintem tökéletesen megfelel az ő elvárásaiknak is. Már elnézést, hogy így próbálok utalni arra, hogy azért ez biztos nem teljesen véletlen. Erről eszembe jut a, hogy mit csinált a Fidesz ellenzékben. Igen. Hát azt csinálta, hogy elkezdett ugye szövetségeket építeni, majd darabonként bedarálni az összes konkurens pártot. Tehát, hogy először összeszervezte őket, hogy közösen tiltakozzunk, és aztán szépen lépésről lépésre elkezdték leszalámizni, nem tudom, a KDNP-től az MDNP keresztül a... FKGP-t. Igen, és aztán az MDF-et is, és szépen lépésről lépésre bedaráltak mindent. És mert ugye, de ez volt az első lépés, hogy akkor megmentek a szakszervezetekhez, és mindent először egybe, hogy akkor mondjuk együtt, mondjuk hogy gyakoroljuk nyomást együtt, és közben azért persze nyírták őket. Tehát, hogy lehet mondani, de hát DK nem tudja ezt megcsinálni, mert igazából nincs olyan kredite a Gyurcsányéknak, ami volt az Orbánnak a 2000-es évek elején a jobb oldalon. Úgyhogy persze, igazad van. Ettől még persze lehetne együttműködni. Mit lehet? Itt annyira sok a törésvonal, amit nagyon nehéz ilyenkor... Hát, vagy nem is annyira nehéz, törülni, de amit még kérdezett tőle, hogy szerinted mit lehet tanulni a 2010 előtti Fidesztől az ellenzék számára? Tehát, hogy újságíróként mit látsz, mik azok az egyszerű lépések, amihez nem kellene közpénz, 1000 milliárdok, meg nem tudom, ördögi tervek, amivel egy kicsit lehetne talán mondjuk a legalább, hogy mondjam, legalább a ligába, vagy a liga aljára, hogy a foci hasonlattal menve belépni, ami az ő tudásukhoz képest. Hát ugye az a nehéz ez, mert nagyon késő van. Tehát annyira nagy lett az erőforrás különbség, hogy annyira aszimmetrikus a választási rendszer, annyira aszimmetrikus a politikai spektrum, hogy nagyon nehéz. Tehát én azért nem senkivel nem vitatkozom, aki az ellenzéki politikusoknak a felkészültségét kérdőjelezi meg, de egy nagyon nehéz is azért ebben a helyzetben már jókat lépni. Szóval, hogy nagyon nagy az erőforrás különbség. Hát ami fontos, ez talán ez, amit az előbb mondtam, hogy valóban nincs értelme, tehát hogy nem vagy hatékony, tehát hogy mégiscsak akkor tudsz eredményre jutni, hogyha valahogy legalább egyes ügyek mentén szövetkezel, mert akkor tudsz nyomást gyakorolni, hogyha az akaratotok legalább az első kanyarig közös. A másik ez a stratégiai gondolkodás, tehát ez a fajta, amiről szintén ejtettünk szót, hogy visszaforgatni az erőforrásokat, nem hazavinni, de ez hát ugye bármilyen abszurd is, de hát ehhez az erőskező vezetés kell. Tehát sajnos, nem tudom, de azért ez egy történeti tapasztalat, hogy azért hatékonyságban az autoriter pártok versenyelőnyben vannak. Igen. Ez a magyar politikai spektrumon elég jól látszik, és nem csak a
kormány oldalon. Úgyhogy hát nem dolgom tanácsot adni ellenzéki pártoknak, de azt hiszem, hogy ezek ott vannak az asztalon. De amitről beszéltük az elmúlt másfél órában, ennek a nagy része ugye ellenzékben kezdődhetnek az építkezése, és nem, akkor még nem közpénz 100 milliárdokból, utána természetesen miről beszéltünk, a teljes elfogadása a magyar médiának, ugye az mégiscsak közpénz felhasználásból készült, meg ez a fajta centralizáció ugye rengeteg jogszabályt is, meg társadalmi normát is áthágva működik, de a legeleje, amikor arra jöttek rá valahol, hát amit mondasz, 2002-es évek környékén, hogy valamit el kell kezdeni professzionalizálódni, mert ahogy eddig volt, ugye az nem ment jól, mert ugye csúnyán kikapott 2002-ben Megyesi Pétertől Orbán Viktor, ott kezdték el ezeket lerakni, ezeket a kis magvakat. Ugye azért nehéz erről mindig beszélni, és a vétóban is mindig ebben szembesülünk, főleg a nézők részéről, hogy akkor igen, de akkor most már ez van, amit te is mondtál, most már túl késő, most már úgyis mindegy, ami kicsit ilyen defetista hozzáállás, és nem téged kérdőre ezek ebben meg, hanem csak abban, hogy igen, de közben nézd meg azt, hogy ezért most ebben az ügyben ez a dolog másképp van, és hogyha lenne mondjuk hatékonyabb kommunikáció, és amit te is mondtál, és ebben teljesen egyetértek veled, amikor rájöttek arra, hogy nem kell már médium, mert maga a Facebook, vagy a selfie kamera a médium, és akkor sokkal egyszerűbb. Ez azért az ellenzék rendelkezésére is áll. Szóval ebből a szempontból a Facebook ugye egy cég, és ugye minél többet költesz rá, annál jobban látszódsz, de azért ott van egy viszonylagosan, tehát nem akkora óriási a különbség a kettő belépési szint között. Persze utána a kötésben nyilván nem. Nem azt mondom, hogy nincs esély. Nincs esélye, semmi esély nincs az ellenzéknek. Valóban így van, főleg egy ilyen botrány esetében nagyon kiszámíthatatlan, mikor történik a következő pillanatban. Az ellenzék valóban, tehát hatékonyan akkor tud fellépni, hogyha közös akaratot fogalmaz meg. Egyébként a közösségi elnök, miután a közösségi elnököt érinti ez a válság, nyilván például az ő jelölése, most nem tudom, hol tart éppen a matekozás, de hogy az például, hogyha tudnak ott megállapodást jutni, egy ilyen helyzetben az nyilván egy erős nyomásgyakorlási eszköz lenne egy olyan rendszerre szemben, ahol már a második közösségi elnök bukik meg. Tehát ez azért nyilván erős érv, hogy most akkor hadd próbáljunk ki valami mást. Gyorsan válaszolok erre a matekozásra, amit kérdeztem most így szerda délelőtt. Tehát jelen pillanatban úgy van, hogy van Mi Hazánknak jelöltje, van a Köztársasági elnök jelöltje, igen, van a Párbeszédnek elnök jelöltje, van az LMP-nek elnök jelöltje, különböző emberek, és a DK meg a Momentum nem akar részt venni benne. Most például így állunk szerdán reggel, egy olyan helyzetben, ami, hogyha mi egy régi, hogy a 2015-i kommunikációs tankönyvben is az első oldal az lenne, hogy legyen egy saját jelöltet, ami valamilyen szinten szimbolikusan ellent megy ennek. Dani, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk. Tudnék még, és nagyon remélem, fogunk is órákat beszélni erről, mert igazából csak, hogy mondjam, pár oldalt nyitottunk ki ebből a történetből, megpróbáltunk valahogy talán választ adni erre, hogy kicsit, hogy hogyan működik, mennyire lehet belelátni ebbe a működésbe, mit lehet tőle eltanulni, hogyan van ez, hogy nem Rogán Antal a rossz szelleme, hanem a szelleme Orbán Viktornak. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velünk, nagyon köszönjük a munkádat, és remélem még jössz hozzánk. Köszönöm a meghívást. Ez volt a Vétó rendkívüli adása a Rogáni propaganda gépezetről, Novák Katalin lemondásának hátteréről és arról, hogy hogyan működik a Fidesz propaganda gyára. Ha az adást tetszett, kérlek, iratkozzatok fel a Partizán YouTube csatornájára, illetve van a Vétónak is saját podcast csatornájára, azt is nyugodtan kövessétek. Illetve ha van kérdésetek, írjatok a vétó@partizanmedia.hu mail címre. A jövő héten terveink szerint csütörtökön 6 órakor Tóth Péter kampánytanácsadóval fogunk beszélgetni az előttünk álló kampányról, mi lehet a Fidesz stratégiai célja, az ellenzék mit tehet, illetve hogyan kell ezt nézni a nagyobb kontextusban. Akkor találkozunk.